Sziasztok! Ma összehasonlítom nektek ezt az előző adásban összerakott órát egy nála 5-ször drágább Seikóval, az SPB 207-essel, aminek a bemutatóját már láthattátok. Nagyon izgalmas lesz, úgyhogy mindenképpen tartsatok velem! Nézzük is akkor az órákat. Mindkét tok mérete megegyezik, tehát ugyanúgy 42 mm széles mind a kettő, 48 mm magasak, 20 mm széles a tokfül, úgyhogy 20 mm-es csatokkal, szíjakkal tudjátok használni mindkettőt. Szintén rozsdamentes acélból készült mindkettő, a bal oldalin nincsen diasildes bevonat, ugye, míg a Seikónál van. A lünetta anyaga a bal oldalin más, itt egy kerámia lünettát kapunk, míg a Seikónál ugye egy titán-nitrit bevonatos acélbetétes lünettát. Illetve ha megnézitek, akkor a lünetta festése, a számok és a jelölések is más, ugyanis itt az épített órán hófehér festékkel festették meg, míg a Seikónál egy ilyen törtfehér színű festéket használtak. Szerintem valószínűleg egy pici zöldet keverhettek bele, hogy jobban illeszkedjen a zöld számlapjához. A betéten még a 12 órás háromszögnél látjátok, hogy a Seikónál kisebb a háromszög, illetve süllyesztve van a lumpötty, míg az épített óránál kiemelkedik és egy ilyen kis acélkarikával van körülvéve. A lünetta tekerése egyébként nagyon jó tekerni. Határozott, hangos klikkjei vannak, 120 klikkes, ugyanúgy, mint a Seikónál. És ami nagyon érdekes és nagyon fontos, hogy tökéletesen igazodik a 12 órás indexhez a lünetta háromszöge, nem véletlenül, hiszen én csináltam. Még ugye a Seikónál sajnos láthatjátok, hogy bizony-bizony félre van igazítva, és a tekerése halkabb klikkekkel van ellátva, viszont cserébe nem igazodik a 12 órás indexhez. Úgyhogy mind a kettő lünetta nagyon-nagyon jó, egyik se lötyög, egyik irányba se, fixen szépen tartják a pozíciójukat. A lünetta széle, ha már erről beszélünk, ugyanaz mind a kettőnél, szépen ki van dolgozva mindkét lünetta. Az üveg viszont más, ugyanis az épített órán itt egy dóm zafírüveget kapunk, belső tükröződésmentes bevonattal, míg a Seikónál egy lapos, sík zafírüveget kapunk. Láthatjátok a tükröződést is, hogy teljesen más a két órán. Jó, a számlapja ugye a Seikónál, azt már megnézhettétek az előző bemutató videón, hogy milyen gyönyörű. Ugye ez egy smaragdzöld, nagyon-nagyon sötét smaragdzöld számlap. Itt az épített óránál egy szintén sötét számlapot választottam, ami majdnem fekete hatást kelt, viszont ha úgy éri a fény, akkor egy ilyen gyönyörű, sötét, mély kék árnyalatot ad. Nagyon-nagyon szép ez is. A számlapon lévő indexek a Seikónál ugye préseltek, míg az épített óránál rakottak, tehát oda vannak ragasztva egyenként a számlapra. És magasabbak is egyébként, mint a Seikónál, pont a préselés miatt. Ugye a préselésből ennyit lehet kihozni, hogy ne lyukadjon át a számlap. Itt a rakottnál meg ugye bármekkora lehet a magassága, hiszen úgyis rá van ragasztva. A számlapnak még ami érdekes, hogy az épített órának a számlapjánál, a dátumablaknál kapott egy arany keretet, míg ugye a Seikónak a dátumablaka csak simán ki van vágva. Illetve az épített órának a dátumtárcsája fekete színezést kapott, pontosabban ezt választottam hozzá, míg a Seikónál egy fehér dátumtárcsáról beszélünk. Az épített óránál arany mutatószettet választottam, ami teljesen föl van polírozva, és van benne középen egy törés, amitől elegánsabb lesz, míg a Seikónál ugye az egyik oldala a perc és az óramutatónak szárcsiszolt, a másikon meg polír van, és ott is van törés benne, úgyhogy nagyon szép, egy picit igényesebb talán a Seikóé, illetve a Seikónál egy matt arany másodperc mutatót kapunk, míg az általam választott az egy
teljesen polírozott másodperc mutató. Ugye az indexek is mások egy kicsit az épített órán, láthatjátok, hogy nagyobbak, markánsabbak, és a rajtuk lévő loom, azt kell, hogy mondjam, hogy nem annyira erős, mint a Seikoé, úgyhogy ebben a Seiko mindenképpen sokkal jobban és tovább tart. Viszont nézzük meg a tokot, mert igazából itt a tok a nagy durranás. Szóval, ha megnézitek, akkor ugye szinte teljesen azonos a két tok. Ami nagyon érdekes, hogy a korona illesztése az épített óránál szerintem sokkal jobbra sikerült. Egy picit közelebb rakták, jobban integrálták a tokba a koronát, és ezért kevesebb a távolság a korona és a tok széle között, míg itt a Seikónál láthatjátok, hogy azért ott, mintha jobban elállna a korona, és ettől nem lesz annyira esztétikus. Szerintem ezt nagyon jól megoldották ennél a másik toknál. A korona egyébként teljesen ugyanolyan mindkét toknál, méretileg is, formailag is, kidolgozása is teljesen ugyanolyan. És akkor, ha megnézitek a tok kidolgozását, akkor mindkét óránál látható, hogy nagyon-nagyon szép munkát végeztek. Alapvetően a Seikót nézitek, akkor ott egy kicsit élesebbek az átmenetek a polírozott és a szálcsiszolt részek között, illetve talán egyenesebbek a vonalak, mondhatjuk így, de ez tényleg csak nagyon közelről látszik, és hogyha itt fölül nézitek ezt az átmenetet, itt sok az él, ugye? A Seikónál látszik, hogy mintha lézerrel vágták volna az éleket a szálcsiszolt és a polírozott részek között. Itt a másiknál egy kicsit el van mosva, egy icipicit látszik, hogy halványabbak az élek, de alapvetően azt kell, hogy mondjam, hogy gyönyörű szépen van ott is kidolgozva, illetve a mintázata a szálcsiszolásnak is egy icipicit talán egyenletesebb a Seikónál, mint az épített óránál, de alapvetően, hogyha ez a két óra nincs egymás mellé téve, akkor nagyon-nagyon nehéz megmondani. Ugyanúgy fúrt tokfülek vannak mind a kettőnél, ahogy látjátok, itt is látszik az átmenet a szálcsiszolt és a polírozott részek között. A Seikónál ugye Zaratsu polírt kapunk, míg a felső toknál ugye egy sima polírról beszélünk. Ha az alját nézzük, akkor az épített órának a hátlapja ugye szintén menetes, mint a Seikóé, viszont nincs rajta semmilyen jelölés. A tokfülek és a tok hátuljának a kidolgozása is nagyon-nagyon szépen sikerült. Ha megnézitek, akkor itt szintén az éleknél látszik egy kicsit, hogy a Seikónak egy icipicit talán szebbek az él kidolgozásai, mint az épített órán, de annyira kicsi a különbség, hogy szinte észrevehetetlen. Illetve amíg megnézitek, itt látszik a koronának a tokhoz illesztése. A Seikónál a belső éle a koronának egyszerűen olyan élesnek néz ki, mint hogyha nem dolgozták volna ki, míg az épített óránál nagyon szépen le van csapva a széle a belső élnek, úgyhogy szerintem ez szintén szebb az épített órán. Úgyhogy nagyon-nagyon szép, én nagyon meg vagyok elégedve vele. Igazából, ha megnézitek, akkor tényleg hihetetlenül hasonlít a két óra egymáshoz. Szóval mondhatjuk, hogy mindkét gyártó nagyon-nagyon jó munkát végzett, és hogyha elveszem a Seikót innen, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy megtévesztésig hasonlít rá, és nagyon-nagyon, tehát annyira szépek az élek, hogy abszolút prémium hatást kelt. De tudjátok mit? Hogyha visszateszem még a Seikót, azt mondom, hogy így is átjön a prémium hatás, és azt mondom, hogy lehet, hogy ez egy előző modell lenne, ez meg egy frissített modell, egy újabb technológiával gyártva, de alapvetően teljesen olyan, mint hogyha a két órát ugyanaz a gyártó csinálta volna. Úgyhogy fel is teszem rájuk a szíjakat, csatokat, és akkor megnézzük, hogy csuklón hogyan is néz ki. Ez a tokhoz választottam egy ilyen hozzáillő gyöngyvászon kétrészes szíjat. Szerintem tök jól áll neki. A Seikónak meg a saját gyári fém csatja van. Csuklón felvéve így néz ki. Nagyon menő. Teljesen hozza azt a luxus feelinget. De nézzük is meg mellé akkor a Seikót.
Ugye egy kicsit csalóka azért, mert az egyik az fémcsattos, a másik meg csak egy ilyen gyöngyvászon csattal van ellátva, de azért érzitek a 2 órát, hogy néz ki. Az én 18 centis csuklómom. Ez valami egészen elképesztő. Remélem átjött nektek is a kamerán keresztül. A különbség. Vagy hogy van egyáltalán különbség. Engem teljesen levett a lábáról. De ti mit gondoltok? Írjátok meg a kommentekbe. És vigyázzatok magatokra. Sziasztok!